Gyurmanó mesés kalandjai, tündérszárny születése. Gyurma kalandok varázslatos szigetén, ahol még a fák susogása is beszél, Gyurmanó izgatottan várta barátait, hogy elmesélje nekik egy különleges kis kék sárkány történetét, akit tündérszárnynak hívtak. Amikor mindenki megérkezett és körülülték a sziget egyik legnagyobb, puha fűvel borított tisztását, Gyurmanó izgalommal a hangjában megszólalt. Ma egy nagyon kedves barátom születésének titkát szeretném megosztani veletek. Mindenki izgatottan várta a történetet, valamennyien kíváncsiak voltak arra, hogyan született a barátságos kis kék sárkány, akit mindannyian ismertek és szerettek. Történetünk hőse egy Liza nevű kislány, aki imádta a meséket. Szülei minden este varázslatos történeteket olvastak neki. Liza éjjelente sokszor álmodott egy különleges lényről, egy barátságos kis kék sárkányról. Az álmok annyira valóságosnak tűntek, hogy a kislány fejében állandóan ott motoszkált a gondolat, hogy ez a különleges kék sárkány valahogy, valamikor életre kell, és ő segíteni fog neki. Egyik délután, amikor Liza a nagyszüleihez látogatott, a nagymamája egy doboz gyurmát tett elé. Ma valami különlegeset fogunk csinálni, mondta a nagyi mosolyogva. Liza kíváncsian nézte, ahogy a mamája a színes gyurmákból elkezdett mindenféle alakzatokat, virágokat, szivárványt formázni. Mit szólnál, ha ma te lennél a meseíró, és együtt megalkotnánk a történetet szereplőit? Kérdezte a nagyi. Liza nagyon izgatott lett, hiszen eddig csak hallgatta a meséket. Most azonban saját kezüleg alkothat egy igazi mesevilágot. Liza finoman, aprólékos mozdulatokkal alakítgatta sejmes tapintású kék gyurmát, ujjai óvatosan formálták az anyagot, mintha valami törékeny, varázslatos lényt hozna létre. Először csak egy gömbölyű kis test és a feje alakult ki, majd csatlakozott hozzá a hosszú farok, amely kecsesen kanyarodott a levegőben. Liza lassan, gondosan illesztette a testre a lábakat. Szépen minden részlet a helyére került. A sárkány formája egyre inkább kibontakozott. A szárnyai is felkerültek. Két finom ív, amelyeket a kislány olyan pontosan simított ki, mintha csak igazi, repülésre kész szárnyak lennének. Ahogy Liza elkészült a kis sárkánnyal, szemei ragyogni kezdtek. Szíve izgatottan dobbant, hisz végre kezében tartotta azt, amit már olyan sokszor elképzelt. A kis kék sárkány, tündérszárny, most már nem csak a fejében, a gondolataiban, és nem csak az álmaiban létezett, hanem itt volt előtte, teljes pompájában. Liza mosolya egyre szélesebb lett, ahogy körbeforgatta, és minden oldalról alaposan szemügyre vette az alkotását. Minden részlet tökéletes volt. A sárkány kíváncsi szemei, a formás teste, és a puha kecses szárnyak, amelyek mint a bármelyik pillanatban megmozdulhattak volna. Lizának ez nem csak egy egyszerű gyurmafigura volt. Ez maga volt a megtestesült álom, amely valósággá vált a kezei között. Az alkotás öröme átjárta egész lényét, a szíve megtelt büszkeséggel. Liza soha nem érezte magát ennyire elégedettnek és sikeresnek. Biztos volt benne, hogy ezután már bármire képes, csak hinnie kell magában, hiszen megteremtette saját varázslatos világának első lakóját, tündérszárnyat. Gyurmanó itt megállt egy pillanatra, és a barátaira nézett, akik teljesen elmerültek a történet varázsában. De tudjátok, mi volt a legkülönlegesebb ebben? Kérdezte Gyurmanó mosolyogva.
Az, hogy tündérszárny valójában nem csak gyurmából készült. Ő Liza szívéből, lelkéből született. Liza képzelete és szeretete keltette életre ezt a kis sárkányt. És bár tündérszárny egy mesebeli lény volt, Liza hitt benne, és ez a hit adta neki az erejét, az életét. Szóval, amikor legközelebb gyurmázni kezdtek, vagy csak egyszerűen álmodtok, soha ne felejtsétek el, hogy a legcsodálatosabb dolgok akkor történnek, amikor hiszünk magunkban, és abban, amit alkotunk. Zárta meséjét Gyurmanó. A kis barátok csendben ültek, miközben Gyurmanó szavai ott visszhangzottak fülükben. Mindenki elmerült gondolataiban, elképzelve, hogyan formálnák meg saját történeteiket, mint ahogy Liza is életre keltette tündérszárnyat. Milyen jó lenne egy nap nekem is egy varázslatos lényt alkotni, suttogta az egyik kis tündér izgatottan. A legfontosabb, hogy higgyetek magatokban, és abban, amit a kezetekkel és a szívetekkel formáltok, mosolygott Gyurmanó, hiszen a varázslat mindannyiunkban ott rejlik. Ahogy a nap lassan lenyugodott, és Gyurmakalandok szigete aranyló fénybe burkolózott, Gyurmanó barátai hazaindultak, tele álmokkal és alkotói lelkesedéssel. Tudták, hogy bármi is történjen, a kreativitásuk határtalan, és tündérszárny története mindig emlékeztetni fogja őket erre.